Üdvözlök mindenkit újra itt a csatornán. Most egy teljesen kezdő félórás jóga gyakorlást fogunk végigcsinálni. Az első, amit mutatok, hogy már is a térdelő sarokülés, ami fölvehető, abban az esetben, hogyha nehezedre esik a keresztezett lábú ülés, ami ez a következő, szukhászana, amikor előre a lábszárak keresztezik egymást. Ugye ez a második variáció, a harmadik pedig egy normál keresztezett lábú ülés, egy szithászana vagy egy fél lótusz ülés. Hogyha lazább a csípőt térded, akkor fölvehetsz egy ilyen ülő pozíciót is. Fontos, hogy a gerincnyújtózás az meglegyen, és hogy stabil, mégis könnyed legyen a tartás. Mutattam a kéztartásokat is előbb, igazából ha lazán, a térden nyugszik a két kéz, akkor tökéletes. És egy rövid kis ráhangolódás a gyakorlásra, ez mindig fontos, és az óra elejét képezi, hogy visszavonjuk a figyelmünket a külvilágról, és egy picit befelé irányítsuk, és kapcsolódjunk azzal, ami bennünk történik, akár testi szinten, érzelmi vagy gondolati szinten. Ilyenkor mindig anélkül, hogy megítélném a folyamatokat, csak szemlélődöm és figyelek, és közben fölkészülök majd egy óm mantrára, amit 3-szor fogunk zengetni a gyakorlás elején. Vegyél 1-2 mély lélegzetet, és a következő mély belégzés után zengetjük a mantrát. Majd a harmadik zengetés után figyeld meg a mantra hatásait, egy picit figyelj befelé, érezd át a rezgéseket, és aztán nyithatod a szemeidet. Üdvözlök mindenkit, namaste! Jöhetnek a karok oldalt, ülő tartásban a karokat belégzésre fölemeljük a magasba, kilégzésre pedig lazán visszaengedjük őket. Ez az egyszerű kis mozdulatsor harmóniába hoz téged, méghozzá úgy, hogy a légzésed ütemére mozdítod a karjaidat, és közben figyelsz. És teljesen jelen vagy. Saját légzésed ütemében nem kell, hogy az enyémet lekövesd, mindig magaddal kerülj harmóniába. Majd a következő belégzés után már a karokat megtartjuk fönt, és utána csavarunk jobbra kilégzésre, törzsből nyújtózó gerinccel, majd visszafordulunk, nyújtózunk fölfelé, és balra is elcsavarunk. Fontos, hogy ne csak a nyakadat tekerd hátra, és hogy aktív legyen a csavarás, nyisd meg a tested. Belégzésre még fölnyújtózunk, utána leengedjük a kezeket, hogy válkörzést tudjunk indítani, belégzésre. Előre indítjuk a könyököket, azaz hátrafelé körzünk, itt is a légzés üteme nagyon fontos.
Mikor előre hozzuk a könyököket, akkor van a belégzés, ahogy tárjuk, szétjövünk hátra, az a kilégzés. Majd megfordítjuk az irányt, előrefelé is körzünk. Közben végig légy tudatos, mind a testérzetekre, érezd, hogy megmozdulnak a vállak, lapockák, stabil a légzés, laza. Majd, hogyha befejeztük, akkor következő a mellkasnyitás, majd domborítás. Belégzésre tárod a karokat és a mellkast kitolod, kilégzésre legördülsz hátra és a karokat előre hozod. Saját légzésed ütemére nyitsz és zársz, legördülsz. Próbáld úgy, hogy a vállak lazán a helyükön maradnak, és így tárod a mellkast teljesen. Majd a következőnél, amikor belélegzel, már letámaszkodsz magad mellett mögött a talajon, és kitolod a mellkast, így átlélegezve, azt teljesen megnyitjuk. Utána pedig még egy mély domborítás, pisztolytartással, hogy még jobban le tudjunk nyújtózni. Előre és hátra tudjunk domborítani. Innen kulcsolva a kezeket, kifordítjuk a tenyereket, úgy nyújtózunk fel, és kilégzésre előre lejövünk, úgyhogy vagy letámaszkodunk az alkarokra, vagy akár mélyebbre kilépkedünk, de fontos, hogy maradjon lent a fenék, és hogy a fejtetővel a gerinc ívében nyújtóz meg. Utána szimplán visszajövünk, és átjövünk egy térdelő állásba, figyelj a karok, combok helyzetére, merőlegesek a talajra, és indítjuk a homorítás belégzésre és a domborítást kilégzésre. Itt mindig a medence billentéssel indítunk, tehát billen a medence, gördülnek a csigolyák, homorítasz belégzésre, fejet fölhozod, kilégzésre ugyanúgy a medencétől indulva csak hátra domborítasz, és teljesen eltolod magad, a fejet pedig leszeged. Laza hullámzó mozgás a légzés ütemére. Könnyedén, mégis tudatosan. Aztán belevisszük a körzést, én balról jobbra szoktam kezdeni, csuklóból, térdből egy oldalirányú körzést viszek bele, miközben megtartom a homorítást és a domborítást. A belégzés mindig az első félkör, ahol homorítok, a kilégzés pedig hátul a kör másik fele, ahol domborítok. Megfordítjuk az irányt, jobbra is körzünk. Légy elengedett, és ne hallgass a görcsösségre. Majd állj meg, előre bal kézzel, hátra jobb lábbal megnyújtózunk. Megtartjuk, aktívan nyújtózunk, innen pedig a kilégzésre a jobb lábbal úgy lépünk előre, hogy a jobb kezünk helyére, és fölemelkedve belégzésre fölnyújtózunk a karokkal, utána pedig letámaszkodunk a jobb térdre és rugózunk, bemelegítjük a bokát, térdet, csípőt, figyelj a tested jelzéseire és határaira, szépen, fokozatosan menj bele, és lényeges az, hogy figyelj a testérzetekre. Majd egy kulcsolással térdelő állásban még megnyújtózunk, egy enyhe homorítás és egy jó lenyújtózás. Hátra lépünk vissza, 4 kézlábállás másik oldal, jobb kéz előre, bal láb hátra megy. Aktív a nyújtózás, tehát végig aktív törekvés van előre és hátra. Majd bal lábbal is előre lépünk, belégzésre fölemelkedünk, egy nyújtózás következik, és jöhet a rugó a másik oldalra. Fontos, hogy ilyenkor a jobb oldali csípőlapát talán még jobban nyúlik, vagy csípő izom jobban dolgozik. Úgyhogy figyelj arra, de minden egyéb testrészre, amelyik aktív és dolgozik. Belégzésre itt is egy kulcsolás és hátrahomorítás. Nyújtózz bele kényelmesen, de aktívan, majd kilégzésre gyere, támaszkodj vissza le,
Nyisd meg egy picit a térdeid, és aktívabb a pózba ülj hátra a sarkokra. Lélegezd át a testet, ilyenkor sem kalandozunk el a gondolatokba, hanem mindig belülre irányítjuk a figyelmet. Én utána egy kilégzésre átjövök 8 pont tartásba, fönt megtartom a medencét, billentem előre, aktívan tartom, majd utána letolom, és alacsony kobrákba jövök minden belégzésre, tehát lent tartom a medencét, hátra aktívak a lábak, és karral föltolom magam, homorításba úgy, hogy a vállak a helyükön maradnak, és a gerinc ívében homorítok. Mindig egy picit magasabbra megyek, ahogy a test engedi. Majd az utolsót egy picit meg is tartom, aktívan és átlélegzem. Azaz, visszafekszünk, innen pedig föltoljuk magunkat, és egy lefele néző kutyába kilégzéssel átjövünk, hajlíthatnak a térdek, ahogy mutatom is. Az elsődleges mindig a gerinc nyújtózása, tehát a felső testtel való törekvés, mintha a tenyerek le lennének ragasztva, hátra pedig a farokcsontot tolod fölfelé. Aktívan belenyújtóztunk, innen előre lépünk mindkét lábbal, és megérkezünk egy lógásba, előrehajlásba, inkább lógás. Átfogom az ellentétes könyököket, kicsit ingázok jobbra-balra. Egyik láb hajlít, másik nyújt, amelyik oldalra fordulok, és hagyom, hogy a gravitáció húzzon lefelé. Majd megállok középen, letámaszkodom a kézujjakkal, mindig opció, hogy hajlítod a térded, jobb kézzel fölnyújtózok, csavarok, és ugyanazt a lábamat nyújtom, tehát a jobb oldalit. Majd kilégzésre visszajövök, cserélem az oldalt és a kezeket, balra is csavarok fölfelé, és nézek a fölfelé néző kéz irányába. Aztán visszajövök, egy előrehajlás, onnan fölgördülök, de úgy, hogy csak a láb nyújt, és csigolyáról csigolyára gördülök föl, nem nyújtózik a gerinc, hanem majd fönt kulcsolok, és egy hatalmas nagyot nyújtózok az ég felé, mintha minden porcikám eltávolodna, olyan nagyra nyúlnék. Innen pedig vissza legördülök, ismét csigolyáról csigolyára, tehát nem szabályosan, és itt jön az emelkedés, süllyedés, mert belégzésre egy aktív félelőrehajlás, ahol a gerincet kinyújtóztatom, kilégzésre pedig könnyed hajlított térdes előrehajlás. Kilégzés le, mély belégzés, aktív föl, kilégzés előrehajlás, picit benne maradunk, majd innen szépen emelkedünk föl, a karokat oldalt hozva légzés ütemére, leengedjük vissza őket a test mellett, és megyünk tovább fölfelé, egy kulcsolás, még egy aktívabb nyújtózás, és utána hozzuk vissza a kezeket. Jobb lábbal hosszan hátra lépünk, térdelőállás, ahogy az elején is, és fölnyújtózunk, egy picit megtartjuk, és vissza letámaszkodás után kilégzésre lefele néző kutya. Belégzés, jobb láb lép előre, tehát másik oldal ugyanígy fölnyújtózol, aktív, de még könnyed ez a tartás, ezt fogjuk többször felvenni légzésre. Előrelépés után pedig előrehajlás, és onnan a belégzésre emelkedsz föl, nyújtózol egyet, és tádászana. Belégzéssel, hátra lépsz jobb lábbal, letámaszkodsz jobb térdel, fölnyújtózol ismét, esetleg egy picit mélyíthetsz, majd a letámaszkodás után kilégzés lefele néző kutya. Belégzésre jobb láb előre, egy nyújtózás térdelőállásban, majd kilégzés, előre lépünk, előre hajolunk egyet, és onnan emelkedünk föl. Szépen folyunk a légzés ütemére. Kilégzés, karok le. Belégzés, most fölnyújtózol mind a két karral, és kilégzésre visszahozva a karokat, szépen előre hajolunk. Belégzésre, hátra lépünk jobb lábbal, most már lehet mélyíteni, ahogy mutatom is csípőből, térdből, és egy picit aktívabban homorítani hátrafelé.
Kilégzés, visszatámaszkodunk, ismét lefele néző kutya fújt ki, majd jobb láb előre, itt is lehet mélyebbre menni, dolgoznak a csípők, homorítasz és nyújtózol. Kilégzés, letámaszkodunk, előre lépünk és hajolunk közel a lábakhoz, ha megy, majd emelkedve fölhozzuk a karokat és tádászana. Belégzés, jön egy nyújtózás fölfelé, kilégzéssel megyünk lefelé. Belégzés, hátra lépünk jobb lábbal, ismét mélyebbre megyünk. Egy jó nagy légzésig megtartottuk, majd visszalépve. Jobb kezemet leteszem belül, hogy a ballal fölfelé tudjak nyújtózni, egy csavarás van. Jobb kéz a bal belső lábél mellett. Innen ismét visszanyújtózom a belégzésre, és csak a kilégzésre támaszkodom vissza, és lépem lefele néző kutyába hátra. Jön a másik oldal, belégzésre vett föl ismét mélyebben az Anjanajászanát. Kilégzésre most a bal tenyered rakd a jobb belső lábél mellé, és belégzésre jobb kézzel nyújtózunk az ég felé. Kilégzéssel visszafordulunk, előre lépünk, előre hajolunk, és a belégzéssel jövünk föl, megnyújtózunk és tádászana, haladunk tovább, belégzés, folyunk föl, kilégzés, haladunk le, előrehajlás. Hátra lép a jobb láb, fölveszik az Anjanajászanát, nyújtózunk, viszont a kilégzésre már támaszkodunk vissza, lefele néző kutya. Visszalépünk, jobb láb, nyújtózás, fölvesz a pozíció, majd kilégzésre már is áramlunk vissza, ismét lefele néző kutya. Belégzésre jövünk egy 8 pont tartásba, medencét tartsd meg, billentsd, majd tord le a talajra, és a következő belégzés egy kobra, onnan pedig jön ismét egy lefele néző kutya. Visszalépünk, először bal láb belégzés, kilégzés, jobb láb és előrehajlás, onnan jön az emelkedés, nyújtózással és tádászana. Áramlunk, belégzés, fölnyújtózol, kilégzés, hajolsz előre, amennyire a test szabályosan engedi. Jobb láb hátra lép ismét, Anjanajászana, fölnyújt, kilégzés, visszatámasz, lefele néző. Belégzés, másik oldal, jobb láb elől, fölveszed, belenyújtózol, belemélyedsz, és a kilégzésre vissza lefele néző kutya. Aztán onnan térdről le 8 pont tartás, ilyenkor a lábujjak, tenyerek, mellkas áll a talajon, és a medence megtart, onnan pedig letol a medence, és föltol a mellkas kobrába. Kilégzés pedig lefele néző kutya. Visszalépünk, belégzés, bal láb, kilégzés jobb a bal mellé, és előrehajlás. Majd emelkedsz föl, nyújtózol, és érkezel tádászanába vissza. Mély belégzés, nyújtóz mindig aktívan, de könnyedén, és megyünk le kilégzésre. Jobb láb hátra lép, belégzés, mély tartás és nyújtózás, kilégzés vissza, lefele néző kutya, mindig nyújtóz bele, amennyire tudsz. Lép vissza jobb lábbal, nyújtóz föl, kilégzés, támaszkodj le, lép vissza, lefele néző kutya, majd gyere előre, tartsd meg a medencét 8 pontban, kilégzésre tedd le, told le, hátra aktívak a lábak, és belégzésre föltolod kobrába, úgyhogy a medence lent marad, onnan pedig át lefele néző kutyába, törekszik a farokcsont hátra föl. Belégzés, mindkét lábbal visszalépünk, félút, kilégzés, előrehajlás. És benne maradunk az előrehajlásba. Mutatom, hogyha nem tudsz annyira mélyre menni, akkor megtámaszkodhatsz fönt is. Ami nagyon fontos, hogy a medence billentés mellett a gerinced nyújtózzon. Mindegy, hogy milyen mélységig tudsz lemenni. Természetesen, ha mélyre mész, akkor megfoghatod a lábujjaidat, és úgy is segíthetsz.
De a cél mindig a szabályosság és a tudatosság, minden légzés gerincnyújtózás, és a kilégzés egy lazítás. Itt mutatom, hogy egy picit extrémebben, tehát a belégzésre mindig megnyújtózom, tolom a gerincet, kilégzésre az alhas comb közelít. Így fog mélyülni. Majd szépen a belégzésre újra fölemelkedünk, megnyújtózunk kulcsolt kezekkel, enyhe homorítás, lazák a vállak, lapockák, és kilégzés. Lehozva a kezeket, megtámasztom a derekam, legördítem a vállaim, teljesen megnyitom a mellkast, és megpróbálok hátra homorítani egy erőteljes deréktámasszal, figyelek a testre, ha túl mélyre mész, az nem jó. Ha érzékeny a derekad, akkor figyelj arra, hogy okosan és tudatosan. Majd jövünk föl és újra le, egy légzésütemre, onnan jobb láb hátra lép, még egyszer belemegyünk egy mélytartásba, megnyújtózunk, letámaszkodunk, lefele néző kutya, belégzés, jobb láb elől, egy Anjaneyasana ismét, kilégzés, lefele néző kutya, hasonló kör, belégzésre viszont gyere előre deszkatartásba, és le fogunk jönni hasonfekvésbe. Egy nagyon picit megpihenünk, hogy aztán hasonfekvésből tudjunk tovább menni. Itt hagyd, hogy a légzésed megnyugodjon, és egy kicsit fújt ki magad. Majd gyere vissza középhelyzetbe fejjel. Egy támaszték nélküli kobra lesz, kulcsold a kezeid a farizom fölött, és próbálj följönni mellkassal úgy, hogy hátra nyújtózol a kulcsolt kezekkel, és a vállakat is hátra gördítetted, homorítasz. Lábak lehetőleg lent maradnak a talajon, vagy a talaj közelében. Kilégzésre visszajövünk, föltoljuk magunkat, és ismét hátraülünk egy aktív babapózba, hogy megpihentessük a lenyújtott gerincet. Lélegezz ilyenkor mélyen bele a testbe, érzékeld, mi történik. Majd innen egyszerűen csak gyere át egy térdelő állásba. Ismét egy enyhe homorítás lesz, ugyanúgy támaszd be a derekad, gördítsd le a vállaid és homoríts hátrafelé. Ha mélyre tudsz menni, fogd meg a sarkaid, és tudsz mélyíteni a pozíción. Még egyszer mondom, hogy figyelj a derekadra, és lassan mozdulj, tudatosan, és mindig támaszd. Majd aztán, ahogy visszajövünk, lassú mozdulattal egy picit hátraülünk a sarokra, hogy érzékeljük, minden rendben van, és aztán utána szimplán csak átjövünk egy nyújtott lábülésbe. Igazítsd ki az ülőtartást, nyújtott lábülésnél is fontos, hogy a medence középhelyzetben van, tónusban vannak a lábizmok, tehát aktívak a lábak. Hogyha merevebb vagy, akkor hajlíthatod a térded, ezáltal megvan a gerincnyújtózás, és egy mély belégzés után fölnyújtózással jön az előrehajlás. Ahogy mutattam, hajlítod a térdeidet, úgy tudsz szabályosan medencéből billenteni és előrehajolni. Ahogy mutatom is, letámaszkodhatsz talajon, combodon, attól függően milyen mélyre tudsz menni, de mindig a lényeg itt is a szabályosság, tehát nyújt a gerinc, billen a medence, természetesen ha mélyre mész, akkor tudsz segíteni egy picit a lábfejekben kapaszkodva, és a légzés és a tudatos figyelem lazítja és nyújtja a testet. Belégzésre visszanyújtózunk, kilégzésre letámaszkodunk, és a következő belégzés egy Purvottanasana lejtősíkálás, told föl a medencét, tartsd meg, aktív a farizom, legördülnek a vállak, majd kilégzésre visszaülünk, és átjövünk egy hanyat fekvésbe, ahol a lábak a talpunkon maradnak, tehát nem nyújtjuk ki őket. Innen fölemeljük a karokat a comb szögében, aztán pedig egy nábiászana jön, ahol a lábakat is elemeljük, hasizom, törzselősítés, minél közelebb van a térd a törzshez, annál könnyebb, és minél inkább hajlítod a lábad, annál könnyebb.
Minél jobban nyújtod és közelíted a talajhoz, annál nehezebb. Találj egy kis pozíciót, amiben van kihívás, majd a kilégzésre pihenj meg. Aztán húzd vissza a lábaidat. Belégzésre emelt föl, zárva vannak a lábak, térdek, csavarni fogunk. Jobb kézzel, bal oldalon kívül a térdeket megfogva, letoljuk őket jobbra, bal kézzel pedig elnyújtózunk balra, és lent tartjuk a bal lapockát, nézünk abba az irányba, tehát balra. Csavar a törzs, majd visszajövünk középre, váltjuk az oldalt, bal kéz jobb térden kívül, letol balra, jobb kéz kinyújt jobbra, lapocka lent marad, nézünk jobbra, és aktív törzscsavarást érzékelünk. Laza marad a légzés, amennyire csak lehetséges. Majd visszajövünk középre, föltesszük a lábakat talpra, itt most nyitjuk őket, tehát van egy csípőszéles terpesz, és föltoljuk kis jóga hídba. Lehet kulcsolni is a kezeket, begörgetve a vállakat, föltolod minél magasabbra a medencét, de lehet úgy is, hogy csak szimplán letolod a tenyereket. Tartsd meg néhány légzésig, és nagyon-nagyon aktívan told fölfelé, térdeket tartsd meg csípőszéles terpeszben. Majd amikor bontasz, lassan engedd vissza, vedd ki a kezeidet, és szépen csigolyáról csigolyára feküdj vissza. Aztán pedig húzd fel a térdeket mellkashoz, hogy át tudd őket ölelni, mozgolódj, lazíts benne, és kifújva a levegőt, még jöhet egy hanyatfekvő, jó nagy nyújtózás a fej fölött. Érezd, hogy a hasad is behúzódik, és aztán karokat előre hozva, csak egy savászanában maradva pihenünk. Érzékeljük, hogy mi történt, hagyjuk magunkat megpihenni, hogy az ászanák hatásai tudjanak érvényesülni. Minden, ami fölmerül, az csak jön és megy. Mi csak kényelmesen szemlélődünk és pihenünk. Pihen a belső lényünk, és egyre jobban megpihen a test is.